tudtad, hogy Skóciában tilos részegnek lenni a kocsmákban? És ez nem vicc. A 19. századi törvény szerint, hogyha valakit ittas állapotban találtak egy pubban, pénzbírságot kapott. Sőt, akár még ma is előfordulhat, hogy megbüntethetnek érte. De persze ez a gyakorlatban nem szokott azért előfordulni, de ez az egyik Skócia nagyon furcsa törvényei közül. És ez még csak a kezdet. Lássuk, milyen olyan őrült törvények vannak, amikről egyszerűen nem fogod elhinni, hogy tényleg léteznek. Skóciában technikailag tilos énekelni a vonaton. Hogyha hazafelé bulisztál és dalra fakadsz, már is törvényszegőnek számítasz. Egy másik meghökkentő szabály szerint, hogyha valaki bekopog az ajtódon, akkor engedned kell, hogy használja a WC-det. Az 1872-es törvények egyébként különösen kemények voltak, nem csak azt tiltották, hogy részeg legyél a pubban, hanem azt is, hogy ittasan felügyelj egy gyereket, vagy irányíts egy tehenet, lovat, vagy akár egy kocsit. A könyvtárak sem úszták meg, az 1898-as könyvtári szabály megtiltotta a szerencsejátékokat és a trágerbeszédet a könyvtárakban. A csend szent volt, és aki megszegte, annak számolnia kellett a következményekkel. A természethez is kapcsolódik néhány furcsa előírás, például Skóciában tilos vasárnap lazacot fogni. Hogyha pedig mégis sikerült, akkor engedély nélkül nem adhatod el. De voltak egészen abszurdnak tűnő városi legendák is, például, hogy 10 év alatti fiúknak tilos volt meztelen próbababát látniuk. A jogi bizottság szerint ez egyébként soha nem létezett, de mégis sokszor felbukkan a furcsa történetek listáján. A pénzzel sem lehet akármit csinálni, az 1928-as törvény szerint tilos írni, rajzolni vagy bélyegezni a bankjegyekre. Bár a mai műanyag fontokra már amúgy sem könnyű firkálni, ez a szabály még mindig hivatalos. És végül itt az egyik legbizarrabb, egy régi törvény szerint, hogyha egy bálna partra vetődött Skóciában, a feje automatikusan a királyé, a farka pedig a királyné lett. Ugyanez vonatkozott a tokhalakra is. Skócia története tele van meghökkentő és abszurd szabályokkal, ezek közül sok egyébként ma már nem annyira létezik, inkább érdekesség vagy városi legenda, de mind tökéletesen mutatja, hogy mennyire más volt az élet régen. Szerinted melyik a legőrültebb az összes közül? Írd meg kommentben, és ne felejts el követni további skóciai tartalmakért.